Sziasztok! Ez itt az esküvői minisorozatunk 8. része, ami kifejezetten a vőlegényekre koncentrál. Ha valaki rákeres a vőlegény és az esküvő szavakra, nem sok érdekességet fog találni. A legtöbb cikk nőknek szól, vagy ha mégis férfiaknak címzik őket, akkor szabályokat és intelmeket fogalmaznak meg. Ne így áll az esküvő előtti napon, ledd meg a párod egy kisebb ajándékkal, nevezesd a saját kocsid és lehetne még sorolni. Szinte kizárólag kötelességeket sorolnak fel. Az esküvő közeletével aztán jönnek a rokonok és a barátok élcelődései, amik csak ugyanezt a sztereotípiát erősítik. Az esküvő a mennyasszonyról szól, a vőlegény ott csak biodíszlet. A kirakatból szemlélve valóban néhány helyen kapnak csak nagyobb szerepet, például amikor mindenki az ő arcukat figyeli, hogyan reagálnak, amikor először látják leendő feleségüket a fehér ruhában. De valljuk be, valahol ez a pillanat is inkább a mennyasszonyról szól. Pedig az esküvő nem csak a mennyasszonyról szól. Az egész esküvői lavinát eleve a férfi indítja el azzal, hogy élete egy elérkezettnek érzett pillanatában letérdel és felteszi a nagy kérdést. Hozzám jössz feleségül? Miért gondolnánk ezek után, hogy ez nem fontos egy férfinak? Aki kimondja a fenti mondatot, annak igenis számít a papír, és ott a vágy, hogy a nagy napon kimondhassa az igent. Vannak emberek, akik nem szeretnek a figyelem középpontjában lenni, ezért örülnek is, hogy kevésbé vannak rivaldafényben, mint kedvesük, mások agyérgörcsöt kapnak a szalvétaszínek nézegetésétől, és lepasszolják ezt a feladatot a mennyasszonyuknak a készülődés során. De ez nem jelenti azt, hogy a nagy nap ne szólna róluk is. Hiába a felhajtás, a számtalan kiegészítő, a ruha, a haj, a smink, az éttermi vacsora és a zenekar, a dekorációról már nem is beszélve. Az esküvő legfontosabb része a fogadalom, az elköteleződés, annak kimondása és felvállalása a barátok, a rokonok és egy nagyobb hatalom, állam vagy Isten előtt. A többi már valóban csak körítés. Az esküvő élet az egyik legnagyobb bulia. Ráadásul valószínűleg a legdrágább is. Éppen ezért a vőlegénynek is van beleszólása abba, hogy mit szeretne hallani a zenekartól, vagy épp mit szeretne viselni. Sokak szerint mindenáron passzolni kell a mennyasszonyhoz, hiszen ő a fő attrakció, a kiegészítőknek pedig, mint egy táska, egy bolero vagy egy vőlegény, illeniük kellene hozzá. Így persze könnyű eljutni oda, hogy bár vőlegényünk, akit hívjuk mondjuk Gézának, falra mászik a mulatóstól, mégis egész este azt hallgatja, hogy jön a Géza az A8-assal. Mindez pedig egy olyan fehér öltönyben feszengve teszi, amihez rózsaszín nyakkendőt kötött. Pedig Géza sosem akart így kinézni, de a fehér öltöny Bruce Willisen is milyen jól állt. Beszéljetek meg mindent. Nem muszáj mindenből kivenni a részét mindkettőtöknek, de jó tudni, hogy kinek mi a fontos és ki mihez ért jobban. Lehet, hogy az a legjobb, ha a zeneszolgáltatót vagy a fotóst a vőlegény választja ki, mert van érzéke hozzá, vagy érzékeny terület a számára, és feltétlenül egy adott stílust keres, vagy csak olyan embert szeretne találni, akit el tud képzelni az esküvő napján folyamatosan maga mellett. Sokan el sem hinnék, mennyire fontos az összhang az esküvői szolgáltatókkal. Nem mindegy, hogy egy idegen áll mellettetek, aki csak zavar, vagy például a fotós beolvad a környezetébe és észrevétlenül dolgozik. Merj a saját stílusodnak megfelelően öltözködni. Ne hagyd, hogy rád erőszakoljanak olyan színeket, vagy olyan stílust, amit nem érzel a sajátodnak. Egy esküvői öltöny általában nem 2 fillér. Évtizedekig fogod nézegetni a rólad készült képeket, még a falra is kikerül. A szülőknél és a nagyszülőknél a kedencre is kirakják. Legyen az öltözéket tehát olyan, amiben jól érzed magad, és amiben szívesen látod viszont magad a családlátogatások alkalmával. Választhatsz olyan kiegészítőket, amik hozzád illenek, szuperhősös vagy BMW-s manzsetta gombot, egy exkluzív órát, vagy olyan stílusú nyakkendőt, amit szeretsz. Gyakori probléma, hogy a vőlegényt össze akarják költöztetni a díszítéssel. Miért kellene narancssárga ingben virítani, ha a dekoráció narancssárga? Ha a mennyasszony csokra is olyan, a kitűző vagy a díszsebkendő lehet olyan színű, de még ez sem kötelező. Bár megosztó kérdés, hogy ki mennyi embert és pontosan kiket hívna meg az esküvőjére, de az ünnep egyik legjobb része, hogy össze lehet rá csöríteni a rokonokat, barátokat. Ha már összegyűlik a vendégsereg, akikkel meg akarjuk osztani az esküvőnket, legyenek akár 20 vagy akár 150-en, érdemes kihasználni a dolgot, kezdve a készülődéstől a buli végéig. Valljuk be, a vőlegények készülődése a lábkörönvágástól a nyakkendő megkötéséig legfeljebb fél órát vesz igénybe, ami nagyon sok időt ad arra, hogy akár a rokonokkal, akár a barátokkal csinálj valamit, amit 1000 éve nem csináltatok, hiszen végre összejött a régi banda. Lehet, hogy a kedvenc konzolotok előtt ülve fogjátok egymást PP verni valamelyik verekedős játékban vagy egy FIFA-ban, amíg a mennyasszony a fodrásznál majd a sminkesnél mutatja az időt, de az is lehet, hogy beültök pizzázni és szolidan sörözni egyet a régi szép idők emlékére. Van, aki ilyenkor hazatér a szülői házba, hogy elbúcsúzzon, a szülei öltöztetik fel, kötik meg a nyakkendőjét és a testvére engedi útjára. Bármelyik variáció szerint jól érezheted magad, és valószínűleg sokkal jobb lesz, mint otthon idegesen mászkálni fel a lakásban. Egyébként a bulit is be lehet indítani egy pasis ivászattal, össze lehet hívni az összes férfi rokont és barátot egy kocintásra, ezzel kicsit mérsékelve azt is, hogy mindenki egyesével menjen oda hozzád, hogy igyatok már egyet az egészségetekre. Hidd el, az első 5 lesz csak kellemes. És ami a legfontosabb, élvezd. Az esküvőd egy fontos nap, ami jó esetben nem ismétlődik meg az életed során.
A fenti tanácsok is főként azért születtek, hogy a nagy napot a sajátodnak tudd érezni és élvezni tud. Nagyjából mindegy, hogy mitől érzed ünnepnek, de találd meg azt, amitől annak érzed. Nem biodíszletként kell végig azt tisztálnod a nagy napot, főszereplője az eseménynek. Merd megélni a pillanatokat, mert gyorsan illannak. Ha úgy érzed, merj a leendő feleségedre nézni a szertartás közben, merd belevinni az esküvődbe a saját egyéniséged, merd nevetni vagy sírni, ez a nap rólatok és az érzelmeitekről szól. Köszönjük, hogy megnézted a videónkat, ha tetszett, akkor fogad meg a abban foglaltakat, illetve a fel és